Rengeteg étrend kiegészítő hirdeti magát azzal, hogy jó hatással van az immunrendszer működésére. De valóban megelőzhető velük például a megfázás? Megnéztem, hogy 2025. augusztusában mit mond erről a tudomány. És az eredmény engem is meglepett. Üdv újra itt, ha pedig még nem találkoztunk, akkor szia! Gina vagyok, a kutatóanya, az elméleti orvostudományok doktora és 2 kisgyermek édesanyja. Mielőtt belevágunk, ez a videó kizárólag tájékoztató jellegű, és nem helyettesíti a gyermekorvosi vagy dietetikusi tanácsadást. Étrendkiegészítés, immunerősítés. Én azt gondoltam, hogy könnyű lesz ennek a témakörnek utána járni, de valójában nem így volt. Ennek az volt az oka, hogy a tudományos nyelvezetben az immunrendszert nem erősítjük. Tehát ez egy viszonylag nehezen kereshető téma. Az immunrendszerrel kapcsolatos kutatások többsége különböző betegségekre, állapotokra fókuszál, mint amilyen az ekcéma, az alultápláltság, a ténylegesen éhezés és a rák. Én azonban most arra voltam kíváncsi, hogy az amúgy egészséges, jól táplált felnőttek és gyermekek esetében a különböző étrendkiegészítők alkalmazása csökkentheti-e a megfázásos esetek gyakoriságát. Ehhez 19 áttekintő cikket néztem meg. 5 up-to-date orvosi szaklapcikket, 6 Cochrane tanulmányt és 8 kiváló tudományos folyóiratban megjelent cikket. Ezeket meghivatkozom a leírásban, illetve az ingyenesen elérhetőeket linkelem is. Ezek a cikkek zömükben 2022-25 közötti megjelenésűek, és a megjelenési évük előtti körülbelül 1 évet megelőző tudományos eredményeket foglalják össze. Egy ilyen kísérlet nagyjából így néz ki. Tegyük fel, hogy azt szeretnénk megnézni, hogy a C-vitaminnak van-e hatása egészséges felnőttek esetében arra, hogy hányszor fáznak meg a tél folyamán. Tegyük fel, hogy összegyűjtöttek 200 önkéntest. 100 meghatározott dózisú C-vitamint szed, 100 pedig ugyanúgy kinéző cukorkát. És a végén megnézik, hogy ki hányszor fázott meg. Sajnos az étrendkiegészítőkkel kapcsolatos vizsgálatok közül sok módszertanilag aggályos van. Illetve azt is figyelembe kell venni, hogy ez egy rendkívül tág tématerület, ezért aztán nagyon sok esetben nincs, vagy nagyon kevés olyan cikk van, amely ugyanazt az anyagot vizsgálja, vagy legalább ugyanabban a dózisban, ugyanarra a célcsoportra. Ezek miatt a bizonyítékok minősége a legtöbb esetben alacsony. És akkor le is lövöm a lényeget. Egyetlen vitaminról, ásványi anyagról, vagy gyógynövénykészítményről sem bizonyosodott be egyértelműen, hogy hatással lenne a megfázás előfordulására. Sőt, úgy általában nem bizonyított az, hogy bármilyen étrendkiegészítő előnyt jelentene az egészséges és változatos táplálkozáshoz képest. Pláne, hogy egyébként a legtöbb hatóanyagról, ami az étrendkiegészítőkben van, nincsen értékelhető kutatás. De mint látod, még bőven van hátra ebből a videóból, mert hogy a következőkben 4 kérdésre adok választ. Az első, tuti? A C-vitamin se? A D-vitamin se? Hát valami oka csak van annak, hogy léteznek ezek a termékek. Jó, de azért ártani nem ártok velük, nem? Akkor is akarok valamit szedni. Hogyan válasszak multivitamint, vitamint? Ha eddig hasznos volt számodra ez a videó, akkor a kedvelésével tudsz támogatni. Akkor most nézzük meg a köztudatba leginkább beépült nagyágyúkat. C-vitamin. Nem előzi meg a megfázást. Rendszeres szedésével a betegség időtartama kicsit csökkenhet, de nagy dózisban, ami
10-25-szöröse a napi ajánlott adagnak, lehet, hogy vesekövet okoz. Bennem amúgy egy világ ömlött össze. Te jól vagy? D-vitamin. Több mint 60 000 résztvevő bevonásával végzett vizsgálatok alapján rendkívül valószínűnek tűnik, hogy a D-vitamin nincs hatással az akut légúti fertőzések előfordulására. Persze a D-vitamin alapvetően fontos az egészséges csontokhoz, és ehhez a vitaminhoz nehezebb is hozzájutni, szóval ezt szedjétek. De csak az ajánlott napi adagban, mivel hogy ezt túl lehet adagolni, és túladagolva mérgező. Homeopátiás szerek. Egy 2022-es metaanalízis szerint ezek sem hatásosak, ráadásul a biztonságosságukat sem vizsgálják megfelelően. És végül a cink. A megelőző hatása kérdéses, viszont a mellékhatásai sajnos gyakoriak, különösen gyerekeknél. Orrspray formájában akár tartós szaglásvesztést is okozhat, szájon át pedig ízérzészavart vagy gyomorpanaszokat. A következő felvetésünk az volt, hogy mégis akkor mi a létjogosultsága ezeknek a termékeknek. Az alapötletüket valószínűleg az adta, hogy vannak olyan emberek, akik különböző okokból kifolyólag egy vagy több vitamin vagy ásványi anyagból hiányt szenvednek. Azt tudjuk, hogy nagyon sok olyan nyomelem van, amely szerepet játszik az immunrendszer optimális működésében. Emiatt és a hiánybetegségek elkerülése miatt azoknak, akik ebbe a csoportba tartoznak, valóban szükséges lehet a pótlás étrendkiegészítőkkel. Ennek az elbírálása azonban én azt gondolom inkább orvosi kompetencia. De ugye innen már csak egy kis képzelőerő kell ahhoz, hogy azt gondoljuk, hogy akkor egészséges embereknek, akik egészségesen táplálkoznak, és szükségük lehet ezeknek a pótlására, még pluszban étrendkiegészítőkkel. És ezzel el is érkeztünk a következő kérdésünkhöz, miszerint ártalmasak lehetnek-e ezek a készítmények. Azt kell mondjam, hogy a vitaminok, ásványi anyagok túladagolása igenis árthat. Az Egyesült Államokban a vitamin és ásványi anyag kiegészítők használata összefüggésbe hozható volt az A-vitamin, a C-vitamin, a folsav, a cink és más ásványi anyagok túlzott bevitelével. Például az A-vitamin túladagolva mérgező, és megnövelheti a fertőzések kockázatát az amúgy egészséges gyerekeknél. Elég sokféle ételben van, a fejlett országokban ezért ritka az A-vitamin hiány. Oké, de az XY bogyó kivonat az természetes, az nem árthat, ugye? Hát... Egy 2023-as korai, nagy létszámú tanulmány összefüggésbe hozta a krónikus veseelégtelenséget a gyógynövény és bogyó étrendkiegészítők fogyasztásával. Azért az up-to-date orvosi szaklap azt írja, hogy bár nem ajánlja a különböző vitamin és étrendkiegészítők fogyasztását, de ha valaki mégis szeretné ilyeneket szedni, akkor nem is kell lebeszélni róla. Ugyanis az ő álláspontjuk így az, hogy amennyiben valaki a saját korosztályának megfelelő vitamin vagy multivitamin készítményeket szed, és az abban lévő különböző összetevők nem haladják meg az ajánlott napi bevitelt, akkor ezek feltehetően biztonságosak. Na és hogyan állapítsuk meg azt, hogy a mi vitaminkészítményünkben az egyes vitaminok, ásványi anyagok nem haladják meg a napi ajánlott beviteli értéket. Az adott multivitamin címkéjén kell lennie egy ilyen tápérték táblázatnak, amelyen feltüntetik az NRV százalék értékeket. Ez az érték megmutatja, hogy a termékben lévő mennyiség milyen arányban fedezi egy átlagos felnőtt napi szükségletét. És akkor megnézed a gyereked multivitaminját, és azonnal agyvérzést kapsz, mert hát azon is a felnőttekre vonatkozó NRV százalék értékek vannak.
Következő videómban elmondom, illetve a saját gyerekvitaminunkon megmutatom, hogy mégis mit lehet ezzel kezdeni, hogyan oldható fel ez a probléma. Sőt, várható még egy videó arról is, hogy a tudomány mai állása szerint mivel lehet megelőzni a megfázást. Amennyiben már elkészültek, akkor így valahol erre találod őket, ha pedig nem, akkor helyettük valamilyen más videót fogsz látni, ami a csatornámról érdekes lehet számodra.